Köztetek máma desvírem. Pacarpörkölt helyett zsíros kenyér. Ja, van, az testvérkám, én nagyon kamáltom a kenyeret. Itt van velünk a J-Boy. Szereted a kenyeret, J? Ahogy ne szeretem, testvérem. Drága jó kenyér, paradicsommal. Zsíros kenyér minden. Meg savanyúsággal. Palacsintával. Zsabó! Tavisz baktáló. Ez a Kajacentrum műsora. Mai helyszínünk egy falun lévő házacska, ahol zsíros kenyeret fogunk készíteni. A mai vendégünk pedig Rozika, aki azonnal jönni fog ezen az ajtón. Ó, jó napot kívánok, Rozika! Köszönjük, hogy eljött! Én is köszönöm a meghívást. Szívesen segítek megtanulni önnek zsíros kenyeret készíteni. Nagyon szépen köszönjük! A zsíros kenyér legfontosabb alapanyaga a kenyér. Kenyér? És persze a zsír. Zsír? Készrakunk, hogy meg tudjuk kenni. A tetejére szórhatunk paprikát, tehetünk rá lila hagymát, vagy vághatunk rá paradicsomot. És az egészet egy deszkán csináljuk meg, hogy a terítő maradjon épségbe. Igen. Akkor a következő lépésben megkészítjük a hozzávalókat. A paradicsomot meg kell mosni, hogy nehogy valami koszálja rajta. És nem kell róla leszedni azt a zöld micsodát? De le kell róla szedni a zöld micsodát. Én szeretném közelebbről. Igen. Ó, nagyon szép élet, paradicsomok. Mi kell még hozzá? Aztán a lila hagymát meg kell picolni. Lila hagyma. Igen. Lila hagyma. Jó. Van-e valami tünete a lila hagymának? Nem szokott könnyezni a szeme tőle? Hát nem mindig, mert a lila hagyma nem annyira erős, mint a vörös hagyma. Jó. Kenyeret? Igen. Aztán... De ugye szép egyenletesen. Igen. Egyenletesen mindenhova jusson. Aztán felteljük a hozzávalókat. És a üde tetejére rakunk paradicsomot. Muszáj egyenlő csípokra vágni? Hát, ahogy szereti. Nincs megszabva. Aztán a lila hagymát. Vékony csípokra. És rászolhatjuk a kenyeret. Mit vesz ki? A piros paprikát. És a piros paprikát mire használja? Hát, rászolja a kenyérre. Díszítésnek? Igen, és így ízesítésnek. Aztán kenyér. És jó neki így ízesítésnek. Díszítési formát fog most alkalmazni. Hát akárhogy díszíthetjük, kinek milyen díszítése. Most egy ilyen smiley formát csinálhatunk. Nagyon finom lehet. A végén az elkészült szendvicseket megsúlyjuk. Milyen sót használnak hozzá? Hát, mit tudom, ízlék szerint lehet tengersó, vagy akármilyen mások. Felszálljuk a kenyeret,
könnyebb fogyasztható legyen. És aztán fogyasszák egészséggel. Fogyasszuk, akinek tetszett a recept, az próbáljon otthon is meg elkészíteni. Na jó, fiam.